Nem. Pattog egy kicsit. Nem, hogy kavics. Jönnek meg. Se nem kifli, se nem kukac. Simán kufli, Hogy ezt mondogasd. kufli, pattognak, mint egy labda. Ugrálnak, mint egy bolha. Színesek és csíkosak, mint egy szivárványos gyalogka. Van köztük nagy, kicsi, vékony dagi, és olyan, aki néha csoklik. Heten laknak egy kupacban, ők a kuflik. Szerintem mindenki legyen kufli. Napfényes, békés reggel volt, mint a legtöbb reggel az elhagyatott réten. Nektek is feltűnt már, hogy minden történetünk pont ugyanúgy kezdődik? Csak heverészünk itt, aztán egyszer csak történik valami. Vajon most mi fog? Na tessék! De messze laktak kuflik. Mármint honnan messze? Onnan! Mutatott a lókutya valahová távolba. A látóhatártól mindenki messze lakik. Mi járatban vagy cimbora? Kedves kuflik! Meg vagy tokhíva. Szilveszteri jelmezmez bálba. A rétkö zepére varrunk. Jelmezekbe gyertek. Mamma. Zene, tánc, víg, alom. Aláírás. Rét lakik, kók. Te ezt érted? Azt hiszem, szilveszteri jelmezbálba hívnak minket a rét lakik. Vagy lakók. Szilveszteri? De hiszen mindjárt itt a nyár. Nem morog, Fityirc. Inkább örülj, hogy meghívtak. Köszönjük, hogy gondoltatok rá. Viszlát a bálban! De honnan szerzünk jelmezeket? Mindenki nézzen körül otthon. Hát, ha előkerül néhány. Néhány mi? Hát, azt sosem lehet tudni. Csak tudnám, hogyan került hozzánk ennyi kacat? Értetlenkedett Pofánka. Ezt hívják a kacatok titkos vándorlásának. Mindennapos dolog, bár keveset tudnak róla. Elég unalmas kacatnak lenni, ezért aztán éjszakánként a kacatok útra kelnek, hogy világot lássanak. Honnan tudod mindezt? Annak idején évekig leveleztem egy fél pár zoknival. Ő sokat mesélt ezekről a dolgokról. Ha nem volnék kufli, biztos, hogy kacat szeretnék lenni. Igen ám, csak hogy most inkább a jelmezekkel kéne foglalkoznunk. A következőket találták. Hilda egy rozzant esernyőt, Valér 3 üres konzervdobozt, Zödön egy lukas gumilabdát, Titus egy öreg bőröndöt meg egy habverőt, Pofánka egy elsárgult divatlapot meg egy darab spárgát, Bélabá egy horpadt tésztaszűrőt és egy doboz szöget, Fityirc meg, nos, ő nem talált mást, csak egy lila kabátgombot. És én már tudom is, mi leszek. Álmafa, mondta lelkesen Hilda. Én robot. Én meg óriás katica. Én páncélos lovag. Én rendeső pillangó. Én pedig tüskés disznó. Én azt hiszem, hogy kufli leszek, aki lila gombot egyensúlyoz az orrán. De szerintem arra úgyis kufli vagy. Majd úgy teszek, mintha egy másik kufli lennék, mondta Fityirc. Mikor bealkonyodott, a kuflik elindultak a jelmezbálba. Mire odaértek, a rét közepén már javában állt a bál.
Hölgyeim és uraim! Hirdetem az eredményt! A versenyt az orral lila gombot egyensúlyozó elegáns kufli álmás nyerte. Tapsoljuk meg a győztest! Éljen, hangzott innen is, onnan is. Bravo! Ez nem én. Nincs igazad, elegáns kuflinak költözni egyáltalán nem könnyű dolog, nem is beszélve az egyensúlyozásról. Így van, inkább örüljünk Fityírt sikerének. Úgy látom, idén nagyon menő dolog a kufli jelmez. Ekkor a zenekar belekezdett a Pattog a kufli végig a réten kezdetű vadonatúj szerzeménybe. Halljátok, ez rólunk szól! Kavics. Jönnek, Se nem kifli, se nem kukac. Simán kufli. Ezt mondogasd. Kufli pattognak, mint egy labda, ugrálnak, mint egy bolha, színesek és csíkosak, mint egy szivárványos nyalóka. Van köztük nagy, kicsi, vékony dagi, és olyan, aki néha csoklik, heten laknak egy kupacban, ők a kuflik. Csodálatosan éreztem magam. Lelkendezett pofánka. Legközelebb rendezünk mi is jelmezbát, mondta Hilda. Egy olyat, ahol mindenki saját magának költözik be. De akkor ki kapja majd az első díjat? Kérdezte Valér. Ám a kérdésre már csak hangos horkolás volt a válasz. Szorult helyzetben vagyok. Azt hiszem, mégsem volt jó ötlet kályha csőnek költöznem. Várj csak, segítek.